Hát szavaztok, üdvözlök mindenkit egy újabb videóban, ami egyébként minden évben a szokásos. Minden évben megbeszéljük, hogy az aktuális idei NBA megéri-e az árát, megéri-e megvenni, és nyilván nem csak ennyit, hanem hogy azon belül mik a pró, mi a kontra érvek, mert nyilván minden évben volt mellette és volt ellene, és ez természetesen ebben az évben is így van. Nem fogok tudni csak pozitívumokat, és nem fogok tudni csak negatívumokat mondani, hanem így nagyjából összeszedjük, hogy mik a jó oldalai, és mik a kevésbé jó oldalai a játéknak. Ágjunk bele! Nos, az első, amiről így beszélhetünk, bekapcsolom ide a konzolt nektek, az az, hogy mégis akkor hogy néz ki a játék, ilyesmi, és rögtön az első, a számomra legnagyobb negatívumot szeretném elmondani, folyamat azt akarja, hogy vízit vegyél amúgy, dobálja. A főmenü olyan, mint amilyen szokott lenni, tudsz választani, hogy mit szeretnél, érákat játszani, azonnal egy quick match-et, my team, my career, beállítások, stb. Ez szinte ugyanaz, annyi a különbség, hogy néha fönt van a menü, néha bal oldalt, néha jobb oldalt, de a lehetőségek nagyjából ugyanazok. Úgyhogy azzal nincs egy gond, ez teljesen rendben is van. My career menü ugyanolyan, mint amilyen szokott lenni, azzal fogunk majd mindjárt kezdeni, hogy My Career szempontjában mondom, hogy mit gondolok, így néz ki a napi belépés, szintén ugyanolyan, mint bármikor máskor. Viszont, meg egy kis nyitás animáció akkor már, ami a lényeg, hogy ez a menü, ez teljes mértékben átgondolatlan, átláthatatlan, és nem is tudom még mit mondjak rá, igazából így annyit tudnék rá mondani, hogy az ördög kibújik belőlem és ordít. Körülbelül ez a véleményem erről, tehát hogy aki kitalálta, az nem gondolta át szerintem ezt a dolgot. Mert teljes mértékben átláthatatlan az egész, ahogy egymásba vannak ágyazva a különböző kis menüpontok itt. Az a baj, hogy ez semmit nem találsz meg elsőre, és én 3-4 nap után is még mindig eltévedek a menübe. Tehát teljes mértékben az, hogy például a Training Hub, ami egy play mode, freestyle van benne, scrimmage 5v5, practice place, tudsz gyakorolni tutoriált kérni, ilyenek. Hol van? A home-ba, baszki. Tudod, meddig kerestem? Ezt 5 percig kerestem például, csak egy egyszerű példa. Jó, mindegy, menjünk tovább. Nagyjából egyébként ugyanaz minden, ami úgy szokott lenni. Új játékmódok vannak, ezen majd végig fogunk menni, de az első és legnagyobb negatívum nekem az ez, hogy a menü az undorítóan nagyon rossz lett, viszont jó hír, hogy inkább a menü legyen szar, mint a gameplay, nem? Vagy várj? Na mindegy, ezt megbeszéljük. Szóval, amíg a menü szar, de mondjuk élvezhető a játék, én azt gondolom, hogy tök mindegy, nyilván egy kicsit idegesíteni fog, de úgyis megszokja majd az ember. Úgyhogy erről egyelőre csak így ennyit mondanék. És akkor beszélgessünk a játék módokról, hogy melyik, hogy milyen és mit gondolok róla. Egyébként már nem lehet a körrel meg a B-vel kilépni, hanem az exit menü. És aki esetleg keresi, mert itt van, aki keresi, itt vannak a beállítások a release-re. Mert tudom, hogy nagyon sokan kérdeztétek. De hát majd lesznek ilyen külön videók nyilván időben. A menü volt az első negatívum, amit én szerettem volna elmondani. Van egy ilyen pornos karakterem. Detroitba igazoltunk, de ez most mindegy. My Career. Szóval, ami nagyon tetszett, és közben akkor elindítom, van egy ilyen backstory. Letolhatsz egy backstory-t, és ez szerintem tök jó volt. Ez miről szól? A originedet, gyakorlatilag a karakterednek az originjét mutatja be, tehát megmutatja azt, hogy hogyan jutottál oda, ahol most vagy, ugye az NBA-be gyakorlatilag. Tehát igazából én szerintem ez tök jó, nem kötelező, tehát aki nem szeretné a story részt játszani, hanem rögtön NBA meccsek, park, stb. Megtehet, én végigtoltam külön egy easter egg, hogy a magyaroknak, hogy az U19-es VB ugye Debrecenben volt, azt hiszem a Phoenix arénában talán, és a játékban is a Phoenix arénában van a meccs, van kiírva Magyarország felirat, angolul ugye Hungary, és ugye a USA-spanyol döntőt játszhatod le, és itt te vagy az amerikai válogatott egyik játékosa gyakorlatilag. Ezen kívül egyébként ilyen gimnáziumi meccs, döntő, aztán ugye ezt ilyen elég nagy léptékbe halad, nem bontja ki, de van egy ilyen kis origin, megismered a haverodat, aki később a menedzsered lesz, akivel itt játszottál még gimnáziumban, aztán meg utána a végén meg már Jalen Brunsonnal elintézett találkozót, ahol közösen játszhattok. Ez tök jó egyébként. Aztán a sima NBA meccsek, itt nincs nagy különbség, beszélsz az edzővel, ő megmondja, miket szeretne látni tőled, teljesíted, és
stb. Játszott a meccseket, vannak key meccsek, mint tavaly, mit szeretnél elérni? Tehát én választhattam, hogy rookie of the year akarok lenni, vagy underdog, és akkor meg volt még négy vagy öt opció, és attól függően, hogy mit választasz, teljesen különböző elvárás lesz majd veled szemben, meg a csapattal szemben. Tehát így például az az elvárás az underdognál, hogy akik tavaly közvetlen környezetedben előtted végeztek a bajnokságban, itt ez nem nehéz, ugye, azokat kötelező megverni. Megvan igazából, hogy hányat kéne megverni. Ami a parkot illeti, 63-as karakteren nem mentem neki, nézegettem másokat, szerintem úgy jónak tűnik. A dribble egyébként megváltozott a játékban, nekem jobban tetszik, nem az a nagyon élettelen csiki-csuki-csiki-csuki jobbra-balra, persze lehet vele cselezni, nem azt mondom, csak hogy kicsit életszerűbbek lettek a valósághűbbek a lábmozgások, néha összekever és nem sikerül pont úgy, ahogy szeretném, de szerintem amúgy a dribble az érdekes lett, meg nekem egyelőre az tetszik. Ami a dobást illeti, hát nehezebb lett, mint tavaly, van, aki ráérzett rögtön, és igen, neki nagyon megy. Én azokhoz tartozom, aki nem érzett rá. Hogyha szerdán kérdezitek, hogy mit gondolok a játékról, teljesen más mondok, első nap ugye megjelenés, mint mai nap, ez szombati nap, vagy vasárnapi nap, bocsánat, nem tudom milyen nap van, mint vasárnap ma. Tehát teljesen más, hogy vélekednék róla, más mondanék arra, hogy vedd meg, ne vedd meg. Tökre más, hogy gondolnám az egészet. Szóval ez is egy ilyen érdekes dolog egyébként. Így néz ki amúgy a város, azt még így akkor láthatjátok igazából. Kisebb lett, mint volt, legalábbis ezt ígérték. Ránézésre is azt mondom, hogy kisebb lett. Én például most elsőre, ugye egyszer voltam még csak itt, amikor tegnapi streamben játszottam. Elsőre most semmit nem találok benne, tehát például a házamat meg akarnám keresni. És őszinte leszek, most én nem látom, hogy hol van. Biztos van, aki már többet játszott vele, tudja. Én így most nézem, és fogalmam sincs. És az egész játékra jellemző az átláthatatlanság, nem érted, hogy miért játszol, nem érted, hogy mi történik, szóval vannak ilyen szempontból problémák, ez így. És amúgy főleg úgy, hogy azt reklámozták, hogy a legjobb menü ever a 2K-ben, meg a legjobb átláthatóság, meg nagyon jól lehet a menüben navigálni. Én azért egy több helyen ezt nem nagyon éreztem, egyébként sajnos. Ennyit tudok én mondani a MyCareerről, plusz még a badge-ek maradtak olyanok, mint tavaly, tehát megkapsz egy badge-et, ugye az alapján, hogy az overall ratinget ugye milyen, overall ratingek külön, tehát a steel, block, stb. És ahogy tolod föl őket, az alapján kapod a badge-eket, oké, és utána pedig úgy tudod a badge-eket maxolni, hogy ugye használod őket, attól fog majd följebb menni, tehát nekem például látszik, hogy mondjuk az interceptor az egyáltalán nem mozgott, glow egyáltalán nem mozgott például, Dimer viszont mondjuk igen, meg mondjuk az obbó pest is, tehát itt van, mi az, amiket én használtam mondjuk a meccsek közben, amiket nem, azok pedig ugye maradnak bronzok, tehát nem fognak tudni silver vagy goldra fejlődni, hiszen nem nagyon használtam a meccseken. Minél jobban meg minél többet használod, annál jobb lesz, és annál jobbra fog kifejlődni. Ami még nagyon fura nekem, van a gold skills, ez egy új dolog, ez nekem tetszik. Tavaly is volt egyébként, csak talán vagy máshogy hívták, vagy más jellegű volt, mert ilyen kis coinok voltak, amiből össze kellett tenni egy óriási ilyen táblán, emlékszem. Ez kivételesen átlátható, mint tavaly, bármi, ami volt. Mármint a ilyen skill-ekkel kapcsolatban. Jól át kell olvasni, hogy melyik hogy aktiválódik, és akkor tudod használni, kettőt tudsz egyszerre betenni. Tehát most hiszen... Hogyha elérted a requirementet, például itt látjátok bal oldalt, hogy 5M3 close range shots, közelről dobok 3-at, és onnantól 5M, tehát nem még, csak eldobni, akkor gyakorlatilag aktiválhatod. Nem aktiválódik magától, megjelenik egy gomb, és te tudod aktiválni. És ha beaktiválod, akkor mint látjátok, ott van egy blokkod megnő, 79-re, standingnek 85-re, drivingnek 60-ról 90-nél, tehát hirtelen sokkal gyorsabb leszek, ezt tapasztaltam tegnap, és hirtelen röpültem a pályán, tehát megtudtam, milyen lenne egy fullos karakter. Nem fullos, de jobb karakter. Boostok ugyanúgy működnek, mint tavaly, vannak Dynasty badge-ek, ezeket még nem tudtam unlockolni, de amúgy itt vannak. Magát a takeover-t ki kell unlockolni. Tehát nem úgy működik, mint eddig, hogy jó, van takeover, tedd be, hogy mi a takeover, és akkor szavasz, hanem neked kell a takeover-t kilokkolni azzal, hogy például eléred a maximumot, ott írja, 10 meccs alatt. Tehát hogy úgy értem, hogy 10-szer, 10 különböző meccs. És utána meg a következőt is el kell érned 10 vagy 15 vagy 20-szor, nem tudom hányszor, aztán a következőt is el kell érned x-szer. Szóval igazából ez így. Tehát hosszadalmas folyamat kilokkolni a takeover-eket. Ez van. Próbálják azért a dolgokat bonyolultá tenni, amennyire csak lehet. VC most is kell a karakterhez, különben
mint ahogy az enyémet látjátok, egy ott van 63-as. És igen, tudom, ott a viszi, csak egyelőre nem szeretném elkölteni, mert még nem tudom, hogy akarom-e tolni a karriert, ezzel a karakterre akarom, és nyilván annyit költöttem rá, amennyit ő meg is szerzett a karrier során. Mint látjátok, ez 3 szintre volt elég, 5 óra alatt nagyjából, tehát így lehet számolni. Minél tovább haladsz, annál drágább. Viszi költés nélkül nem tudsz amúgy értelmezhető karaktert generálni, ez idén is így van. Eddig is így volt, nem nagy meglepetés. Haladjunk tovább, jöjjön a Mighty. Hát itt azért van sok mindenről beszélni. Ugye elmondtam már a dribblinget, elmondtam már a dobást, tehát hogy a legtöbb dologról beszéltünk. Aukciós ház visszajött, nem tudod rögtön használni, ki kell unlockolni, van egy ilyen, hogy reputation. A reputation 5-ben, ha te eléred a gold szintet, ez mondom nekek ilyen minimum 4 óra gameplay folyamatos, tehát ilyen 3-4 óra gameplay alatt lehet kiszedni. Onnantól tudod használni az aukciós házat, egyébként tökre hasonló, mint régen volt. Annyi különbséggel, hogyha veszel vagy adsz el bármit, pendinggel az item, mit jelent ez? Én nem tudom, kicsi indiai ott üléső cuttingat gondolom. Azért gondolom, hogy nem egy AI csinálja, mert fél órán keresztül, meg 45 percen keresztül tart. Egy röhely. Ez egy röhely, tehát hogy értem, hogy ki akarják az MTV-telt szedni a játékból. Oké, rendben. Meg hogy nagyon zéró tolerancia van, de pász meg. Veszek valamit és fél órán keresztül nem az enyém. Jó. Mindegy, ez az én véleményem erről. Jó, hogy visszajött az aukciós ház, de egyelőre én előnyét nem látom. A tavalyi játékban már tudtam volna venni baszó playereket, abból, amin van, meg ennél több volt, mert egy packet nyitottunk, ami gold playert adott, szóval mondjuk 70 ezrem lenne már így körülbelül. MT-ben abból már tavaly tudtam volna venni jó kis playereket, hát idén tudsz venni Diamondot, nem azt mondom, csak azok olyanok is. Plusz most egyelőre okés vagyok a csapatommal, úgyhogy ezt majd meglátjuk. Szóval, ja, ennyit az Auction House-ról. Nyilván jó, hogy visszatért. 10% azt hiszem a tax. Annyit von le, ha valamit eladsz. Alakul majd ez az Auction House történet. Meg hogy lehet esetleg olcsóbban szerezni lapot, vagy jókor. Most például egyik nézőm Sevi, ő jókor bidelt éjszaka, és elhozta legalább egy ilyen 30k-val olcsóbban a lapot, mint amennyi, hanem még olcsóbban, ugye. Ez Will Chamberlain volt például pont a Diamond, egyik legjobb Diamond Center játékban nagyjából. Na de a játékmódokról egy picit még beszéljünk, mielőtt végeznénk és konklúziót vannánk a játékban. Közben a csapatomat itt láthatjátok. Megszüntették a sima offline-t. És átment a breakout-ba. Nincs offline clutch time, nincs offline 5v5, kivétel domination. Nincs offline 3v3, hanem egybe van a breakout-ba. Így néz ki a breakout. Tudsz választani, hogy all game modes-ot szeretnél, csak triple threat, vagy csak clutch time-ot. Mondjuk rányomsz, hogy all game modes, itt választhatsz nehézséget, és akkor itt jön a következő és a legnagyobb kritérium a játékkal szemben. Ha én online megyek, és ezt megtörtént tegnap előtt, 3-an játszottunk, 8-as, 9-es win streak-eket mentünk folyamatosan, 3-4-szer elértük. Szarrá vertünk mindenkit szinte, néhány kivétellel. Megyek offline, mondjuk egy pro szintet, Tartásra szopat az agy. Érted? Taknyosra baszki. Úgy, hogy 5 éve játszok kosaras játékokkal, szinte szünet nélkül. És előtte is játszottam 15-ben, 12-ben, 2010-ben, gyerekként is. Vagy így, hogy mondjam ezt, diákként. Ne tűnjen túl idősnek. Annyira talán még nem vagyok. Már amennyire 30-31, minek számít, ugye? Nem értem. Nézzétek meg, mennyi nehézség van. All-Star, Superstar, Hall of Fame. Hall of Fame-en azt írták, hogy step back meg ezért, fade away, 4 pontosokat dobál a gép clutch time-ba. Hát menjél? Hát pro szinten már szétbasz. Sokszor 98-as ellenfelek jönnek. Volt egy ilyen ellenfelem, hogy Durant, Harden, meg Westbrook. Harden azt hiszem csak gold volt, és go volt a Durant, de lehet mind a kettő go volt. 98-as Durant volt. Westbrook már nem tudom, 97 volt talán. Tehát, bazd meg, mi? Több minél milyen nehézség. Hát, ahogy mondtam, taktosra szopat a játék. Emellett még azt is érdemes kiemelni, ez egy ilyen Monopoly-szerű valami, most rámegyek a rookie-ra, csak hogy így lássatok. Monopoly-szerű valami, tehát hogy így mászkálnod kell a bordon, és amíg nem szedted ki a végén lévő revardokat, amit eleve bizonyos zászló mennyiség után tudsz csak megpróbálni, és 3 vereség után kiestél, amíg nem szedted ki, ha kiesel, 0 revardot kapsz. És akkor itt jön a következő negatívum, ugye elmondtam a 0 revardot, az egész játékra igaz.
Nem tudod, miért játszol. Nincsenek normális challenge-ek, nem tudod, hogy mit akarsz megszerezni, nem szerezhetsz playert, a meccsek után nem kapsz vaultot, nem kapsz golyódobást, nem kapsz ajándékot, semmit nem kapsz gyakorlatilag, mondjuk kapsz 300 MT-t. Végül is kitörülhetem a valagomat vele, majd lehet, hogy megpróbálom, hát aki lehet vele törölni, akkor nem kéne WC papírt venni talán. Költséghatékony lenne, köztuké. Szóval nem tudom, mit mondjak. Van ez a nehézséggel való probléma, ez nyilván csak offline. Szóval ha te offline szeretsz játszani, akkor jól megszoptad. Mert a Dominationbe tapnyosra fogsz szopni, főleg a Tim Duncanért, All-Star nehézség. Itt ezen a breakouton taknyosra fogsz szopni, kivétel rookie-ba. Amúgy leteszteltük, ha Hall of Fame-en ment valaki, akkor ugyanazokat a rewardokat adta. Ugyanazokat, mint rookie-ba. Csak te lehet egy kicsit tovább tudod kiszedni rookie-ba. Ennyi. A legjobb reward egy 87-es pack volt innen, 87 plusz. Eddig még senkinek nem adott jobbat 87-nél. Szóval Rubinál jobbat én még abból a packből senkinek nem láttam. Úgyhogy hát ennyit erről nagyjából, mert mondom, nehézség plusz zero reward együtt az nagyon rossz dolog. Nem is tudom, mit mondjak. Itt van a Domination, amiről az előbb beszéltem. Itt a Tim Duncan-es. Mutatom is. All-Star nehézségen kell legalább 15 ponttal megverni az ellenfeledet. Na most, amíg a pro szint agyon szopat, és néha tudsz nyerni, nagyjából azért még lehet nyerni. Semi pro az kb. Balanced, azon egész oké. Okay. Ha rookie-ban játszol, azt meg nem javaslom, mert ott meg... Tehát karrierbe dobtam 40-50 pontot rookie-ban, úgyhogy oda se figyeltem szinte, és 60-as karakterem volt. És itt is szétdobod a zenemi. Tehát rookie-ban meg nem érdemes játszani. De semi pro-tól fölfele meg megöl a játék. Úgyhogy itt nem értem, mi volt a terv, fogják-e patchelni. Volt már egy év, amikor így indult, és patchelték, mert a community kiakadt, szerintem most is kifog. Ahogy pozitívumot is mondjak, amúgy az online-t meg baromira élvezem, ami nagyon fura kettős érzés nekem, mert régen pont, hogy fordítva volt nekem, egy triple threat offline-t imádtam. Kitoltam 100, 200, 500 vineket, online-ban a 3v3-at imádtam, kitoltam belőle tavaly, nem is tudom, már 500 meccsből 400 győzelmet az előző játékban, mondjuk azt most is funny szerintem. Lehet ugye kópozni, illetve Tim Duncanből kimegyünk, lehet ugye kópozni, ha bemész a parkba, most nem akarok rákattintani, bevisz a parkba, vagy jó, rákattintok, csak hogy lássatok, de van egy ilyen park, ide bevisz, itt a saját karaktereddel vagy, ami My Career-ben van, itt ki tudsz sétálni, és ez egy nagy bolt amúgy, és akkor itt vannak a hát különböző pályák, és akkor itt tudsz játszani, be tudsz állni, és akkor még egy negatívumot szeretnék mondani, túl sok lesz. Az a vicces, hogy amúgy a konklúzióm nem is biztos, hogy negatív, attól függetlenül, hogy mennyi negatív módot elmondtam, ugye? Érdekes, nem? Majd meglátjuk. Itt vannak a pályák egyébként, itt be tudsz állni, és akkor ki kell várni a sorodat, mint My Career-be. Na ez az, amit akartam mondani, ez nem jó dolog szerintem, mert van olyan, hogy nincs szabad pálya, akkor ki kell lépned, visszalépned, egy másik szerverre dob be, akkor talán lesz szabad pálya, akkor még nincs szabad pálya, beállsz valahova, akkor várakozol. Havarokkal még eldumálsz 3v3-ba, de egyedül, mert ugye itt vannak olyan pályák, ami 1v1, magyarul a My Team karakterekkel nyomod 3v3-ba, és vannak olyan kóposok, ahol pedig 3 ember versus 3 ember, de szintén My Team. Ezek az opciók, én ezt nagyon élvezem, tehát hogy ez viszont tényleg nagyon jó. 3-3-an is, egyedül is, ezt nagyon imádtam amúgy, ez a negatívum, hogy várakozni kell, ez szerintem elég gagyi amúgy ilyen szempontból. Milyen játékmód van? Még van a Showdown, meg a King of the Court, amit még nem lehetett játszani, már az utóbbi. Itt is írja, hogy 6 nap múlva lehet majd játszani. Ez olyan, mint a Weekend League, ott is van egy Weekend Event. Like Weekend League, tehát úgy képzeld el, mint a FIFA-ba, EFC-ba a Weekend League-et. A Showdown a Division Rivals, úgymond, ha már ilyen FIFA-s hasonlattal élek. Kigrindolod a megfelelő pontot. Nem tudom mennyi, nem hiszem, hogy nagyon sok, ahogy láttam, sok embernek megvan már. És minden hétvégén tolhatsz ilyet majd. Na most én mivel úgyse leszek itthon, mert Szlovéniában leszek a osztályommal, az tekinduláson. Ezért neki is álltam ennek most, majd megpróbáljuk megnézni nyilván, de ez nem most fog megtörténni. Mi ez a Showdown? Ugyanaz, mint az Unlimited, különbség 4 perc és akkor negyedek, nem pedig 5. Ennyi a különbség, amúgy rankok vannak, úgy mint a Division Rivals-ben, csak itt 15-től indulsz, nem 10-től. 15-től mehetsz egyig, itt talán elit szint nincsen, hanem az egyes a legmagasabb, és így kaphatsz boxot, meg különböző ajándékokat, itt is vannak egyébként. Hozzátenném, első héten bugos volt, több nézőm velem nyitatta ki a rewardját, kinyitottam a rewardot, és nem a 7 wint adta meg, hanem a 3 wint, ugye mondom, Division Rivals FIFA, ugyanez 3 win, 7 win. Tehát még a számokat is áthozták onnan. Érdekes amúgy. Csak mondjuk itt a meccs kétszer annyi ideig tart, mint ott, de
mindegy, King of the Court-ba tud szerezni 5 győzelem után belépőt, ha jól látom. Tehát nem is pontot gyűjtesz, hanem 5 győzelem. Hát azért ez nem olyan vészes, főleg a hetet amúgy is meg akarod csinálni. Heti 7, tényleg ezért 7 amúgy. Ezen kívül van még amúgy a salary cap, erre még rá sem néztem, ugyanolyan, mint tavaly. Csapatodnak meg kell lenni egy bizonyos salary-nek, szóval bemész a line-upba, alul ott van a salary cap számod. Ha megvan, akkor mehetsz, ha nincs, akkor variálnod kell a teamen. Nem szabad 10 000 fölé menni, jelenleg azt írta. És akkor így tudsz salary capezni. Van exhibition, ugyanúgy, mint tavaly, csak a különbség az, hogy sokkal kevesebb küldetés van, és nem 1500 meg 2000 MT-t ad, mint tavaly, hanem például egy Shifty Shooter Gold Badge-et, de amúgy amikor MT-t kaptam, akkor 300 MT-t kaptam legutóbb, tehát annyira nem mondanám, hogy jó volt. Van Play with Friends, lehet egymással játszani tét nélkül. És nagyjából a végére értünk a videónak, nem tudom, hogy mit szóltak így ehhez, amit így elmondtam. Közben kipillantok, kicsit puskázok, mert összeírtam magamnak, hogy kihagytam-e valamit. Egy dolgot hagytam ki, az ilyen offline play, meg MyNBA-t én nem teszteltem, nem próbáltam. Van egy haverom, aki igen, ő mondta, hogy már 3 szezont letolt, igazolgatott benne, ilyenek. Azt mondta, hogy a gameplay az förtelmes, nem tud egyáltalán sehogy se dobni, csak a rimren. Ő így fogalmazott. Egyébként az ilyen igazolás, meg ilyesmi részét úgy tűnt, hogy ezt élvezi, de azt mondta, hogy kicsit nem tudja, milyen játékmódot játszom, mert nincs értelme vagy cél a játékban neki most így hirtelen. Igen, kicsit ezt érzem én is, hogy nyilván, hogyha a showdownban azt mondod, hogy fel akarsz jutni, akkor ez egy jó cél, de itt a challenge-ek között, a nézelődsz, sajnos nem nagyon fogsz találni egyszerűen olyat, amire azt mondod, hogy érdemes tolni. Nyilvánvalóan itt vannak a free pack-ek, azokat jól lenne letolni, de ezt meg olyan játékosokkal kell játszani, például konkrétan egy LeBron James-szel, ha jól emlékszem valamelyiket. Itt van 61 pont with any LeBron James. Na most elmondanám nektek, hogy valószínűleg fel van nyomva a LeBron James ára. Nyilván nem a PD-t, mert a PD az alapból drága, tehát hogy itt a PD LeBron 580 000. Hát az első nap 350 volt. Nyilván nem tudom, kinek volt annyi pénze megvenni, de hogy első nap annyi volt. Hát most már határa csillagos ég, mindenki LeBront akar. Na tessék, itt vannak a LeBronok. Hát, amit is LeBron tudsz venni 30 valahány K-ért, amúgy ennyiért tudsz Diamondokat is venni. Nyilván az nem egy LeBron, de ez egy series, egy LeBron, tehát hogy ne várjatok tőle túl sokat. Például nincs még Gold Badge sem, csak Bronze meg Silver. 79-es tripla, 75-ös midrange, 80-as driving dunk, tehát azért nagyon nagy dolgot nem kell tőle várni. 86-i speed meg speed with ball. Érted? Szóval az, hogy most kiadjál 30-40 000 MT-t a küldetésért, hogy aztán kapj egy amúgy nem deluxe packet, ez egyébként a season ugyanúgy, mint tavaly, ez ugyanaz, mint 2K24-ben, csak más rewardokkal, teljesen ugyanaz egyébként. Végén egy, ami nagyon pozitív, hogy egy Pink Diamond részét kapsz a végén, ez tényleg baszó player, ez már jó lesz. Csak én most lemaradok egy héttel, mert ezzel a videóval elbúcsúzom tőletek, és elutazom egy hétre, úgyhogy nem fogtok látni videókat se tőlem. A előző streameket, lent van egy link, a Twitch link, a leírásban ott megtaláljátok, illetve a VOD csatorna, van egy másik YouTube csatorna, ott is meg fogjátok találni, tehát ott is tudjátok lesegetni a videókat, majd ki fognak menni a NBA-sök, amik voltak, 4 adás volt, az egyiket letiltott a YouTube, úgyhogy majd ez majd kiderül nyilván, hogy majd mi a helyzet ezzel kapcsolatban. Fellebbeztem nyilván, hogy engedje már, mert semmi nem történt. És akkor a konklúzió. Megérje, nem érje? Figyeljetek! 30 000 a játék alapból évente jelenik meg, 37 000, 38 000, hogyha a VC-s verziót veszed, amit végül én vettem, és köszönöm nektek, mert ha ti nem szaboltok és nem donételtek, ez nem történt volna meg, és lehet, hogy nem beszélnénk itt, mert meg se vettem volna a játékot. Az ára miatt a legdrágább edition-t hagyjuk, mert ahhoz League Pass jár. Én azt gondolom, hogy nagyon drága, minden AAA játék ennyi, igen. F1 Manager tudnám például a Kozi, 12 000 forint nagyjából akciósan még olcsóbb. Az életedet el tudod benne játszani, ilyen több száz órát tudsz benne tolni, nagyon jó kontentek vannak benne, nyilván patchelgetik, ott is volt a kibe, de hogy azért mégis egy árkülönbségben. Ugyanúgy tök jó szórakozási lehetőség, és több, kevesebb itt fel annyi. Nem igazán tudom, szóval megírja. Ha szereted a kosaras játékokat, ha szeretnél kosaras játékot játszani, nem a tavaly, ha szeretsz online játszani, akkor a tavalyival egyébként sem érdemes. Ha csak offline szeretsz MyNBA-t játszani, mondjuk építgetni a csapatodat, ilyesmi, akkor ott a 2K24, ha megvan esetleg, toljad azt, vagy bármelyik régebbi verziót,
nem hiszem, hogy sokat ad ez most ahhoz hozzá. Ha szereted a MyTeamet, szereted a MyCareer, aktuális játékkal akarsz játszani, haverokkal akarsz játszani, legújabbal akarsz játszani, akkor nincs mese, tehát, hogy akkor muszáj megvenned. Igazából igen drága, megéri-e? Nem tudom. Tehát, hogy most nekem megéri-e, most már elkezdtem élvezni. Ha szerdán kérdezitek meg első nap, azt mondtam volna, hogy hagyd a picsába. Tényleg. Kapja be mindenki. Főleg Ronnie 2K. Most már azt mondom, hogy megéri. Nagyon-nagyon élveztem pénteken, és Geri meg Sevi is tudja mondani, hogy iszonyat jó volt a kóp együtt például, úgyhogy sose játszottam például Sevivel együtt. Tehát, hogy nem az volt, hogy össze vagyunk szokva, vagy ilyesmi, hanem nagyon jól élveztük a játékot. Igazából haverokkal ez nagyon-nagyon fun, egyedül is lehet amúgy élvezni, vannak rá játékmódok, reméljük, hogy még patchelgetnek dolgokat, de azért helyén kezeljétek, én elmondtam a pro-kontra érveket, ezért mondtam, hogy sok negatívumot mondtam, és nem vagyok hajlandó költeni a játékra, azt már ugye megbeszéltük. Főleg azért, mert most nem is lesz miből, de egyébként így elvi kérdés szinten is, ez egy no money spent account lesz. A paszt most is csak azért vettem meg, mert tőletek megkaptam gyakorlatilag. Igazándiból, ha ez nincsen, akkor azt sem vettem volna meg. Költés meg minden nélkül, azért is tartogatom a VC, mert okosan akarom elkölteni. Eldöntöm még, hogy karrier vagy nem tudom mire, úgyse vagyok egy hétig. Figyelj, remélem tudtam segíteni. Tudom, hogy nem adtam egy egyértelmű választ, hogy akkor vedd meg, ne vedd meg. De elmondtam, hogy mit gondolok, hogy mikor vedd meg. Figyelj, innentől a te dolgot, hogy megveszed-e, nézd bele a streamjeimbe, nézd meg ezt a videót. Igazából én nagyon remélem, hogy tudtam segíteni. A előző videóimban találtok pack opening videót, 20-as boxot bontottunk, nem az én accountomon, mint ahogy mondtam, ugye, hogy nem feltettem el, de Máté accountja jött egy big nyitás, szóval majdnem megjött a kedvem, ugye? Ezt lássétek meg, ott van vágott videó. MyTeamről van egy külön videóm, egyébként egy ilyen 30 perc, és azt is nyugodtan lássétek meg. Gyertek a streamekre, minden héten lesz. Még nem tudom milyen napokon. Ez a ked péntek szokott bejáratot lenni, vagy hétfő péntek. Ilyesmit tervezek most is. De erről később beszélünk még. Nekem is alakul az órarendem, alakulnak a koncertjeim, alakulnak a zenekari próbák, amik általában a kett csütörtök lesznek, ahogy láttam, úgyhogy erre még visszatérünk. Én egyelőre élvezem, egyelőre tetszik, mert el vagyok a játékkal, figyelj, nincs egy baszó csapatom, nem szabod le magad, ha ránézel, nem mondod azt, hogy azt a kurva, te köcsög, vagy lehet, hogy mondod, nem tudom, nyugodtan mondjad, ha ezt gondolod. Én remélem, hogy tudtam segíteni, Gergőben voltam, találkozunk legközelebb, írjatok bátran kommenteket. Beszélgessünk, kövessetek be, lájkoljátok be a videót, ha tetszett, meg az eddigieket is, ezzel segítetek nekem is, hogy több emberhez eljusson, főleg a kommentekkel. Gyertek a Discordra, abból is van link a leírásban. Discordon van külön nyitások szoba, NBA 2K25 szoba, hírek szoba, ahol teszem be mindig az infókat. Nyaralás? Majdnem nyaralásnak hívtam. Osztálykirendelés alatt is fogom böngészni természetesen ezeket az infókat, és teszem ki, úgyhogy mit mondhatnék még? Talán azt, hogy legyen szép napotok, játszatok a játékban jót, remélem, hogy élvezni fogjátok. Ha találkozunk, akkor nyomjunk egy jó meccset, mint hogy Lampec is már egyszer bejött ellenem, vagy Geri. Aztán győzzön a jobb, gyűjtsetek a lapokat, vagy dobjátok a triplákat a MyCareerbe. És szavaztok! Csumi! Bang! Mindig előbbre, amíg élünk, relaxünk. Popcorn illatok, szusszanás. Betöltjük a teret, minden egyes zászlózás.